Beköszöntött végre az igazi nyár, melegszenek a vizek, hát és nem meglepő módon a legtöbben ilyenkor hódolnak szenvedélyüknek, a horgászatnak. Ebben az időszakban is nagyszerűen alkalmazható a metódtechnika, viszont érdemes a csalogatóanyagok mennyiségét a halak emésztésének üteméhez igazítani, főleg akkor, ha nem csak pontyot, hanem a nyár slágerhalát, amúrt is szeretnénk fogni. A metódhorgászat ugye a rövid idejű pörgős pecákról szól, ahogy egyébként a metódsuli legtöbb része is. Azonban tudom jó, hogy ebben az időszakban sokan vannak, akik szeretnek egy-két napot is vízparton tölteni, sőt, jobban kedvelik a délelőtti, reggeli, illetve a késő délutáni, esti hűvösebb időszakokat horgászattal tölteni, mint sem a kánikulai, úgymond déli órákat. Én most úgy fogok itt pecázni, hogy ugye most délelőtt reggel kipakoltam a felszelésem, elkészítem hamarosan az etetést, és amikor bekerülnek a horgok a vízbe, már valószínűleg belecsúszunk a délutánba. De nem baj, hiszen holnap reggel és a délelőtt lesz szerintem az igazán jó peca, ha majd úgymond beérik az etetést. Na de, kezdjünk is neki! Mint azt említettem, hosszabb időre jöttem pecázni, úgyhogy etetni fogok. Ugye amúgy is bevett szokás, hogy hosszabb idejű horgászatokat alapozó etetéssel kezdjük. Két helyet fogok megpecázni, az egyik itt a hátam mögött látó sziget egyik sarka lesz, mégpedig azért, mert azt a tippet kaptam, hogy a tó ezen fele sekélyebb, így az amúrok ott szeretnek lenni, aztán hát ha oda is téved egy az etetésre, míg a másik helyem az itt a tó, pontosan ott a tó közepe, aztán valami majd csak fogok ott is. A lényeg, hogy amivel etetni fogok, azok tejsavas erjesztésű cuccok. Azért ez, mert ebben az időszakban ezeket már szívesen fogadják, mind a pontyok, mind az amurok. Az etetésemnek a nagy részét azt egyébként nem egész erjesztett magvak, hanem erjesztett kukoricacsíra fogja adni, mivel ez sokkal kisebb szem, így nehezebben telnek el tőle alak, ráadásul sokkal több szem, így tovább el is járkálnak rajta. Ugye ez 2025-ös újdonság, amely van erjesztett natur kukorica csíra formában, van erjesztett kukorica csíra plusz tört tigrismagyoró formában, valamint van két ízesített változat, és az egyik a nagypont, ponty, még a másik a nagyamúr. Ezek az ízesítettek most nem fognak játszani, naturral fogok etetni, aztán majd a ráhorgászásnál ott kapnak egy kis ízt is a halak. Ugye ezek mellett azért lesz egész szem is bedobálva, ez tejsavas kukorica és tejsavas kukorica repce. Ezek hivatottak majd hosszabb ideig is ott tartani a halakat. Viszont a csalogató hatását ennek a magmixnek fogom fokozni, mégpedig úgy, hogy etetőanyag is fog belekerülni a szponba, de úgy, hogy össze fogom keverni a magvakkal. Ez az etetőanyag most a fűszerpaprika ízesítésű Haldorado Fermentix, ez is 2025-ös újdonság, gyönyörű szép piros színe van, ami ebbe a tiszta vízbe szerintem fontos, hogy ne hófehért dobjak be. Kicsit fűszeres, úgyhogy biztos vagyok benne, hogy ez meg fogja gyorsítani az, hogy odaérjenek a halak. Ebből 2 csomag fog belekerülni ebbe a keverékbe. Ezt mindjárt összeállítom, és ez fog a szponba kerülni, amely utána beetetek.
Íme a bevetésre váró eledel. Gyönyörű, szép, gusztusos egyébként ez a mix. Ugye beszéltem róla, hogy milyen jól néz ki a tiszta vízben, hogy a piros felhő széttacsan a tetején. Nézzétek csak! Marha jól néz ki, imádni fogják ezt a halak. Ezt oda fogom bedobni a sziget elé nagyjából 1-2 méterre, ott jó sekély a víz. Szerintem oda fog állni előbb-utóbb a hal. A szponbbal fogom oda bejuttatni, jó néhány dobás lesz, hogy kemény fizikai munkára készülök. A távolságot egyébként kimértem már előtte, egy távolságmérő segítségével kiakasztottam oda azt a botot, amivel meg fogom horgászni. Úgyhogy beetetek, utána pedig elkészítem a kosárba szánt keverékeket. Nagyon fontos, hogy szpomboláshoz használjunk valamilyen védő felszerelést, hát itt nem kell ugye azért komoly dolgra gondolni, csak egy dobóújra vagy dobókesztyűre. Én ilyen Federteam-es dobóújat használok, felhelyezése nagyon egyszerű, kényelmes, nagyon stabil, úgyhogy megvédi az ujjunkat attól, hogy bevágja a nehéz tömegek dobása közben a zsinór a bőrünket. Ugye mondtam, hogy szpombbal fogok etetni, viszont azt nem, hogy milyen felszerelés bírja ezt. Ugye ez egy közepes méretű szpomb etetőrakéta. A bot, amivel ezt be fogjuk mutatni, az egy Master 395 RXH. Ez bírja a megterhelést, van rajta egy jó kis lonkáztorsó. Aztán hadd szóljon, a többi már rajtam múlik. Meg is töltöm a rakettát, aztán elkezdem a műveletet. Nem kell furra tölteni, csak annyira, hogy be tudjuk zárni. Tökéletes, aztán mehet a helyére. Végre túl vagyok a szpombozáson, úgyhogy ideje bekeverni azt az etetőanyagot, illetve etetőanyagokat, ami magában a metodkosárba kerül. Hát ugye, ha már fűszerpaprikás Fermentix-es magkeverékkel etettem, akkor célszerű azt is a metodkosárba tölteni, viszont ugye az az előre nedvesített Fermentix kaja nagy magvakkal dúsítva nem annyira ideális metodkosárba, ezért van a Fermentix Method Box, amely immár elérhető fűszerpaprika változatban is. Ebből 2 csomaggal fogok, illetve 2 dobozzal fogok bekeverni, de ez az egyik bot lesz csak. És ugye lesz egy másik bot, egy másik helyszínnel, tehát ott a tó közepét fogom meghorgászni, egy halas alapú pelletkeverékkel. Ezt azért nem szabad kihagyni sehol szerintem a repertoárból. Ezzel elsősorban a pontyokat fogom megcélozni, meg hát lakik a tóban még tokhal is, ami esetleg erre reagálhat. Úgyhogy ez lesz egy Four Seasons Method Pellet Mix nyári változat, és egy Monster Pellet Box vajsav és tengeri rák. Ez a 2 mixtúra lesz az, amivel amit ugye a metodkosárba beletöltök, és amivel közvetlenül a horog közelébe próbálom megcsalogatni a halakat. A Fermentix Method Box nem csak egy etetőanyag, ami dobozban található, hanem van benne egy erjesztett kivonat is, és egy zacskó ilyen erjesztett mikromagmix. Így. 1, 2. A mikromagmixet majd rostás után fogom csak hozzátenni, most viszont belekerül ugye az erjesztett kivonat. Első lépés, hogy a kivonatokat ráöntöm.
És teszek hozzá még egy flakon vizet. Most úgy érezni egyébként, mint a túl lenne vizezve, de mivel ugye finom szemcsés kaja, ezért ez fel fogja szippantani a vizet viszonylag gyorsan. Ide lenyomkodom, és egy 10 perc múlva már jó is lesz. A másik keverék, annak a bekeverése sem sokkal bonyolultabb. Ez a Monster Pellet Box, és itt a Four Seasons Pellet Mix. Ugye a Monster Pellet Boxban is található egy ilyen aromakivonat, ez a Warsaw tengeri rákos, ezt ráöntöm. És teszek még az egész egyverekhez 2 flakon vizet. 1. 2. Elkavarom. Egészen addig kavarászom, amíg az edény alján már nem látom, hogy ott áll a víz. És akkor utána félreteszem pihenni ezt is 10 percre. Fontos, hogy a pelletet azt mozgassuk addig, amíg a vizet felszívja. Mert ha nem így teszünk, akkor az alsó réteg nedves lesz, a felső meg csontszáraz, és az nem jó. Így. Tökéletes. 10 perc múlva ez bevethető, másik meg rostálható.
Horgászat érdekesen kezdődik. Onnan a mély vízből, ahol bedobálok a peletes cuccal, onnan ez a második jó hal, az első hát jó hal, hát volt egy kicsi ponty, meg most van ez. Onnan pedig a sekély vízbe, ahova szpomboltam, ott folyamatosan van kapásom, egy-egy kárászt már fogtam onnan, de ott még normális hal nem jött. Hát gyanítom, hogy ott majd a fényváltás hozza meg talán a halat. De valami van ott, mert folyamatosan így jár a spic. Gyanítom egyébként, hogy az a rengeteg küsz, amit itt látunk, ott lemegy abba a 1,5 méteres mélységbe, és az szétgyilkolja a kosaramat. De nem baj, hát majd csak érkezik nagyobb hal a kajára. De ide a pellettel bedobálva középre azért legalább valami élet van ott bent. Ez is ponty lesz, úgy látom. Tónak nagyon tiszta egyébként a vize, így a halfárasztás elég látványos. Szép tiszta vízű tó ez. Hát pont ugyanakkor, mint az előző halacska volt. De ez mintha ilyen félig meddig koi lenne. Ilyenkor melegben nagyon fontos, hogy legyen víz a bölcsőbe. Ha itt belenéztek, látjátok, hogy legalább egy ilyen 4-5 centis víz van benne. Úgyhogy a kisméretű halakat teljesen ellepi, a nagyot meg majd locsolgatni kell ebbe a melegbe. Milyen szép színe van, ilyen aranyszínű halacska. Biztos, hogy van benne valami kis koi beütés. Első valamire való hal az etetésről. Egész jó kapása volt, aztán kicsit nyugodt lett, most itt a szélébe megint megmakacsolta magát. Na nem lesz ez se a tóhala, az biztos, de legalább már nem kárász onnan a sekély vízből. Aha. Ez már itt van kint. Nem akar feljönni onnan lentről ez a hal. Nem tűnik annyira nagynak így a vízben. Elképesztően erősek ezek a halak itt. Annak ellenére, hogy nem olyan nagy, de komolyan megtornáztat. Nyilván az oxigéndús víz az segít neki ebben. Na azért. Csali már nincs meg. Azt már lelopta róla. De ugye már bemutattam az etetőanyagokat, a csalogatóanyagokat, úgyhogy a következő pár percben megmutatom azt, hogy milyen csalik kerülnek fel a horgok mellé. Szép tükörponty, egyébként jól megdolgoztatott méretének ellenére. Csalik tekintetében sem variáltam túl a dolgot, hiszen majdnem minden etetőanyagunkhoz van passzoló csali. Úgyhogy a pelletkeverékhez nagyon egyszerűt választottam, Master Pop-Up Method, valsav és tengeri rák. Igazából ez ízében tökéletesen passzol a kajához, másrészt pedig ez az élénk narancsárga szín, ami ugye ráadásul kontrasztos is a barnával, nagyon jól látszódik ebben a szép tiszta vízben, úgyhogy így azért várható, hogy ez működni fog itt. Ezzel csalizom
azt a botot, amivel oda középre pecázok, míg a másik, tehát amit az etetésre dobok, ott kétfajta csali kombináció van, vagy hát nem csali kombináció, inkább csali variáció. Az egyik a 4-Belly Wafter Sweet, a másik pedig a Tropical Fruit. Azért ezek, mert ezek édes ízek, bízom benne, hogy ezek tetszenek a halaknak, és ráadásul ez harmonizál ezzel a fűszerpaprikás édes kis vonallal. Csalizzunk is egyet. Hopp, hopp, hopp. Na hát. De lassan tudtam felvenni vele a kontaktot. Szaladt kifele a partnak. Érzem, ez is ilyen tucatpotyka lesz, de legalább tök jó aktív a peca. Tővonty. Változatosság kedvéért. A szájába a csali. Monster Pop-Up metód. Hát ezzel remélem, hogy fogok pár halat. Ez még jó lesz. Nagyon felemásan alakul ez a délután, vagy inkább most már késő délután. A horgászat maga jó, mert sok a kapás, sok a hal, de javarészt ezek a kisebb pontyok és ezek a nagyobb méretű ezüstkárászok riogatnak. És most volt egy olyan pöcögtetős kis kapásom, amire mondom, már undorral vágtam, mert mondom, úgyis kárász lesz. És most küzdök vele egy 10 perce, és biztos, hogy nem kárász. De szerintem egyébként a tóban lakó egyik tokhal. És az érdekes, hogy a kukoricás etetésem nem annyira akar életre kelni egyelőre. Viszont ott van tokhal. Tehát a kukoricás etetésem nem nagyon akar életre kelni. De lehet, hogy majd este vagy reggel lesz ott rajta valami. Viszont a halas pelletet azt a kárászok, pontyok imádják, meg úgy látom, ez a tokhal is szerettem, mert már itt van, és bizony egy jó tokhal. Most meg kéne merítenem.
Valahogy. Ki kell cserélnem a merítőfejet gyorsan. Addig Zoli tartotta itt a halat. Hú! Hát most már tényleg jó lenne megmeríteni ezt a jó szágot. Oda bukjál bele szépen. Hát ez azért elnyeli. Mondom, elnyeli. Úgy. Gyere ide! A matracban van víz, ez a bölcsőbe, úgyhogy... Hú, megvan. A horog az jól akadt neki, ide alulra. Úszony a tövébe. De hát kétségkívül a pelletkeveréket szívogatta. Na jó van. Hú. Hát ez meglepetés az a tokhal, megmondom őszintén, nem számítottam rá. Azt gondoltam, előbb fogok valami másfél alatt, teljesen mindegy mit, egy ilyen szép tokhalat. De hát, egyszer rakik a tóba ilyen, és akkor van esélye arra, hogy horogra akad. Örülök neki, ez így feltette az írra a pontot így erre a délutánra. Aztán meglátjuk, hogy az este hogyan folytatódik. Ami tanulságot le lehet szűrni már ebből a néhány órás horgászatból, az az, hogy ezzel a halas pelletkeverékkel nem szabad kétszer egy helyre dobni. Ugye ki volt akasztva a klipszem egy pontba, folyamatosan azt horgáztam, de annak az lett az eredménye, hogy állandóan ilyen kis testű pontyot, vagy rosszabb esetben kárászt, sőt, inkább kárászt fogtam. Úgyhogy ezen változtattam, és hát ilyen tradicionális metódos kereső horgászatot folytatok az elmúlt egy órába. Aminek meg is lett az eredménye, hiszen azért így gyorsabban lehet pontyot találni, másrészt a kárászt azt ki lehet ebből a játékból venni, és így sikerült a tokhalat is megfogni. Úgyhogy biztos, hogy ez a jövő, és a nap további részét, meg a holnap délelőttöt így fogom végighorgászni. A magvas etetés az meg egyelőre még várat magára, ott nagyon nem történik semmi azon kívül, hogy és a kárászok rángatják. Úgyhogy lehet, hogy majd azzal is kezdek valamit, de hogy mit, az majd kiderül. Szegény eltörpül ebbe a nagy merítőbe. Ugye a tokhal miatt ez fölkerült. Hát a pont miatt ez épp nem indokolt most, de már ez volt fönt. Ez a méret nagyon aktív egyelőre, nem enged teret a nagyobbaknak, de hát meglátjuk, még az is lehet, hogy jön majd egy nagyobb. Hamarosan besötétedik, az biztos, hogy éjszaka nem fogok horgászni, de nyilván a fényváltást azt ki szeretném még használni. Amíg besötétedik, addig biztos, hogy a vízparton leszek és próbálkozom, hát ha jön még egy szebb hal, és holnap is időben szeretném elkezdeni a horgászatot, éjszaka meg én pihenek. Jó volt eddig a nap, hiszen a tóban lakó halak közül azért tokhalat, szép nagy kárászokat és pontyokat is sikerült már fogni. Nyilván most jobban működött ez a keresőhorgászat a halas alapú pellettel, a kukoricás etetés adott néhány pontyot, de én úgy gondolom, hogy azért abban még van tartalék, és szerintem fog még oda érkezni majd jó hal. Azt kell kivárni és megfogni. Úgyhogy még most dobok egy párat, aztán reggel találkozom.
Az a jó az ebben a horgászatokban, ami tovább tart, mint néhány óra, hogy van lehetőség, van idő arra, hogy változtasson az ember. A tegnapi nap során már látszódott, hogy az etetés nagyon nehezen akar beindulni, és bár fogtam róla pontyokat, nem tetszett az a hely, sok volt az akadása, maradt benn végszereléken, maradt benn horgom is, és mivel ma reggelre se találtam rajta igazából normális nagyméretű halat, ezért úgy gondoltam, hogy azt elengedem. Tehát kell ilyet csinálni, ha el kell engedni dolgokat az életbe, és kerestem egy másik helyet. Na de melyik helyet? Ugye van itt egy adott tó, ahol most itt az előttünk elterülő vizet bárhol meghorgászhatom, viszont meglepődtem most reggel, mikor kijöttem, és a bottal elkezdtem dobálni, amit nem tettem meg tegnap, ugye, mert meg kellett volna. Most hajtottam végre azt, hogy dobáltam, és akkor néztem, hogy meddig merül a kosár. És a szigetnek a vonalába, hogy benyúlik középre a tó irányába, van egy nagyon markáns plató. Ott alig merül a kosár, szerintem ott a 1,5 méteres víz lett maximum, még utána letörik. Ez érdekes, hogy most ránézzünk a vízre, ez kirajzolódik, hiszen a snecik ott nem mozognak. Tök érdekes, hogy a víz terület minden részén mozog a sneci, kivéve a sekély részeket, ugye ahol tegnap horgáztam a sziget tövében, amit betettem, az sekély volt, és most ez is egy sekélyebb rész, viszont itt megtaláltam a váltót, aztól elkezd letörni a mélybe. És most oda fogok kialakítani egy etetést a szponba. Hát, hogy ott lesz-e rajta nagyobb testű hal vagy nem, azt most előre nem tudom, de az biztos, hogy ha ti így jártok egy többnapos horgászaton, illetve akár csak egy kétnaposon, hogy egy adott hely nem ad halat, akkor érdemes elgondolkodni néhány óra után, hogy változtatni kell. Én most sokat vártam ezzel, szerintem tegnap már lehet, hogy ezt kellett volna este realizálnom, hogy új helyet kell nyitni, de sose késő, mindig érdemes váltani. Azt én nem mondtam el, hogy hol is vagyok pontosan. Ez, ahol most állok, ez a Dorogi lógató partja. Egy nagyon szép, hangulatos kis horgászvíz ez, ahol van lehetőség egyébként itt vízparti apartmant bérelni, és itt is aludni. Így töltöttem én is itt az éjszakát, ezért tudok már ilyen korán reggel a vízparton lenni. Ugye ez a horgászvíz, ez így első ránézésre egy viszonylag könnyű pályának tűnik, de korán sem az, mint mondtam, ezek a meder alakulatok azért meg tudják tréfálni az embert. Ezt a horgászatot egyébként azoknak ajánlom, akik nem csak egy napra érkeznek, bár az egynapos horgászoknak egyébként ott szemben tök szépen kialakított rendezett stégek állnak rendelkezésre a hétvégi horgászatokhoz. Inkább azoknak javaslom, akik több napra érkeznek, itt nagyon kulturált környezetben, szépen rendben tartott környezetben lehet akár több napot is eltölteni. Ezekben az apartmanokban van itt sütögetés lehetőség, van itt ez a szép stég, tehát tényleg minden adott ahhoz, hogy az ember olyan körülmények közt pecázhasson, ami egyébként ritkán adatik meg. Úgyhogy most a következőkben én megnézem azt az új helyet, először is megszórom egy kicsit szpomba, aztán meglátjuk, hogy ott mit ad a Dorogi lógató.
Ez az új hely, ez aktívnak tűnik, szpombolás után első dobásra volt egy hal, ami elment, egy ponty, és most itt a második. Úgyhogy nagyon jól reagálták le a halak az etetésemet arra a helyre. Hát, ha lesz nagyobb is köztük. De elképesztő, milyen vehemenciával mennek ezek a halak ebbe a tiszta oxigéndús vízbe. Alig bírom őket megmeríteni. Még ilyen rák is él itt a vízbe. Annyira tiszta. Gyere ide! Oké. Ezek a falán kis pontyok. Rávetették magukat az etetésemre. Azért hagyjatok ott valamit, a nagyobbaknak is jó. Hát, ha oda téved valaki. Na, gyerünk vissza. Vagy beletaláltam ennyire az etetéssel a halak tartózkodási helyébe, vagy ennyire éhesek, mert ellepték az etetést. Tulajdonképpen minden dobásra jön egy ponty. Ha már képbe került itt a végszelék, akkor gyorsan fussunk is át rajta. Igazából nem bonyolult, egy 45 g-os XL-es méretű Dart Pro Aqua kosár az, ami beviszi az etetőanyagot, és itt mellette egy 12 centis előkén, 22-es előkén, tehát nem finomkodom, található a Method Pro horog, ami 10-es méretű, ez mellé van kötve egy 10-es vastag csalitüske, ott pedig a csali. Tehát végtelenül egyszerű maga a végszerelék, de hát pont ettől hatékony a metód, hogy minden olyan egyszerű benne. Ilyen szép pontyok laknak ebben a tóban. Biztos van nagyobb is, de egyelőre még nem volt hozzá szerencsém. De ebből valami végtelen mennyiség van benne. Szép egészséges tőpontyok. Nyeletőfékes, rendes kapás. Nagyon szépen felépült az etetés. Megmondom őszintén, nem voltam benne biztos, hogy ott sokkal jobb lesz, mint a szigettövébe, de elképesztő mennyiségű hal lett rajta. És most akasztottam valami jobbat, vagy csak erőszakosabbat, nem tudom. Majd kiderül. Az előbb végigmentünk a végszerelékelemeken, akkor ha már most fárasztok, akkor szerintem bemutatnám azokat a felszereléseket, amelyek most dolgoznak. A 390-es Heavy és a 380-as Medium Heavy Fine Method bot került most is bevetésre. Egész egyszerűen ezekre a méretű tavakra, ezekhez a dobótávolságokhoz, ezekhez az általánosan használt kosárméretekhez tökéletesen megfelel ez a bot. És szépen kidolgozza akár a termetes, akár a kisebb méretű halaknak a kirohanásait. Viszont az orsó az nem egy megszokott nálam, mert ritkán veszem elő, inkább folyóvízen szeretem használni, ez a Tornado orsócsalád 5 és 6000-es változata. Ugye ezek nyeletőfékes orsó, azért tettem fel, mert ugye ha két bottal pecázok, akkor érdemes azért kiengedni, főleg úgy, hogy most csak az egyik bot van klipszelve, ugye amin az etetésre van kihúzva, a másik a szabadon be van dobva, tehát ott szabadon futhat a végtelenségig a hal, és a nyeletőfék nagyon hasznos. Például ha most elhúznám a másikat, akkor nem kéne odaugranom, hogy a klipszből kapirgáljam ki a zsinót, hanem tudja vinni. Tehát ha ilyen jellegű horgászatra mentek, akkor szerintem a nyeletőfékes orsó jó döntés. Vannak olyan tavak, ahol a fárasztásból szinte semmit nem látni, hanem már csak azt, amikor megmerítetted a halat, mert annyira zavarosa. Hát itt ilyen probléma nincsen, mert konkrétan a halnak az utolsó küzdéseit, utolsó fordulásait tök jól nyomon lehet követni. Itt már látom azt, hogy mikor van elfáradva. Zavaros vízbe csak sejtem.
Jó megdolgoztatnak ezek a pontyok itt. Vége felé közeledünk a horgászatnak, feltámadt a szél elég komolyan, és most ezen az új etetett helyen, amit reggel nyitottam, most az utóbbi fél órában hogy nem volt élet. És most dobtam egy újat, kb. 15 másodperc múlva valami el is vitte, és egy nehezebb halnak tűnik, de hát olyan fickósak itt a pontyok, hogy már nem merem azt mondani, hogy nagyobb lesz, mint a többi, de minden esetre nagyon megy, az biztos. De komolyan mennyit változott az időjárás tegnap óta. Ugye tegnap ilyen füllet meleg volt, aztán délután meg főleg, tehát reggel még nem is volt annyira vészes, délutánra nagyon meleg lett, reggelre viszonylag jól lehűlt, és most már befelhősödött és elkezdett fújni a szél, tehát elképesztő milyen változékony az idő így pár órán belül, és ez látszik egyébként a halakon is. Mert reggel ebben a friss időben nagyon aktívak voltak, most már nem érzem őket annyira étvágyuknál, de most ez talán picit jobb hal lesz. Azért az, hogy 390-es heavy bottal konkrétan nem bírom felhúzni az ilyen 3 kilós halakat a fenékről, annyira mennek, az nem megszokott. A kis hiány letépte az orsót a botról, annyira ment, hihetetlenek ezek a halak, mennyire erősek. Hát nyilván a tiszta oxigéndús víz, ami most már meleg is, hiszen utóbbi hetekben melegedett rendesen, mint ahogy eddig az összes többi, ez is kap egy kis fertőtlenítést, aztán mehet vissza, itt láttam rajta valamit itt. Erre is teszek. Ártani nem árt. Aztán mehet vissza. Sokszor mondtam már, hogy a metódmódszer az egy tökéletes technika, azonban pont a tökéletessége jelenti a tökéletlenségét is. Ugyanis ezzel a módszerrel halméretet szelektálni nagyon nehéz, sőt sok esetben lehetetlen. Egész egyszerűen, ami hal oda téved a kosarunk közelébe, az biztos, hogy kapcsolatba fog kerülni a csalinkkal, és ezáltal a horgunkkal is, így, hogy előbb-utóbb
felköti magát, legyen az bármilyen hal is. Nyilván apró finomságokkal azért lehet picit módosítani azon, hogy mit fogjunk, lehet picit változtatni, de nagy volument itt nem kell elképzelni. Így volt most ezen a vízterületen is. Nagyon látványos volt, amit láttatok is a filmben, hogy ebben a vízben legnagyobb számban azok a méretű pontyok vannak, amelyeket fogtam. Bármilyen csalogatanyag is került be a vízbe, legyen az tejsavas erjesztésű, vagy legyen az halas alapú pellet, mindig ezek a pontyok értek oda előbb, egészen egyszerűen azért, mert ezért a legnagyobb számban a tóban. Nem volt hal, ami ezeket beelőzze, talán esetleg a nagykárászok voltak még pariba velük, de én azt mondom, hogy most ezek a pontyok győztek. Biztos vagyok benne, hogy szép számmal élnek nagy testű pontyok ebben a tóban, és abban is biztos vagyok, hogy amúr is lakik benne, azonban ezek megfogásához most egy teljesen más technikát kellett volna alkalmazni, az pedig szelektív nagyhalhorgászat, nem pedig metódsuli. Azt javaslom nektek, hogyha hasonló jellegű, pörgős, ütemes horgászatra vágytok, akkor gyertek el metodozni akár ide a lógatóra, akár más hasonló jellegű vízterületre, hiszen ez a pörgős peca, ez kárpótol minket a halméret miatt. Horgászatok minél többet nyáron, legyetek sokat vízparton, és találkozunk a legközelebbi Method Suli epizódban. Sziasztok!